A mai napi programunk egy sportesemény, melyet nemzetiségi önkormányzatunk szervez Budapest 17. kerület Rákos mentén. Jelenleg még folyik a lázas készülődés. Egy különleges kulturális sport és program valósul meg, amelynek célja, hogy közelebb hozza egymáshoz a magyar és az ukrán közösségek fiatal tagjait. A rendezvényen Magyar Általános Iskola, Ákos Csabai Sugárúti Iskola 5. osztályos tanulói, valamint Magyarországon élő ukrán nemzetiségi iskolába járó hasonlókorú gyerekek fognak részt venni. A program keretében a sport nyelvén keresztül teremtünk kapcsolatot a két nemzet kultúrája között. Mindkét ország büszkékedhet kiemelkedő sporteredményekkel a nemzetközi porondon ebben a sportágban. Most lehetőséget biztosítunk arra, hogy a gyerekek is megmérethessék magukat egy barátságos verseny keretében egymással. A sportrendezvény zárásaként ünnepélyes díjátadóra kerül majd sor, ahol érmeket és oklevelet kapnak a résztvevők, ezt követően pedig közösen készítjük el a két nemzet ikonikus ételeit, az ukrán borcsot és a magyar kürtös kalácsot. Megvannak az eredmények. Harmadik helyezetet érte el a vadászok csapata. Rócsák Krisztián és Kocsis Henrik. Gratulálok! Gratulálok! Második helyezett lett Fejder Ludmila is csapata. Kérem, fáradjatok ki! Gratulálok! Az első helyezést pedig Oszlovics Réka, Farkas Simone és Bene Júlia csapata nyerte. Gratulálok! Jöjjék az aranyérmet! Gratulálok! Ebben az évben a kiváló